Sziasztok! A mai videóban a nyuszinknak a testét fogjuk elkészíteni. Hogyha úgy gondolod, hogy szeretnéd velem együtt megcsinálni a nyuszit, akkor gyere és tarts velem! Akkor most kapcsoljuk össze a testet, és kezdjük el kialakítani a test felső részét, a pocakot, és a hozzá kapcsolódó lábakat és a kezet. Semmi más nem fogunk használni hozzá, csak ezt a szürke fonalat. Mindkét lábnál elzártam hátul, mert nem innen fogjuk folytatni, hanem most úgy fogjuk csinálni, hogy megnézzük, hogy hol van a lábaknak a hátsó része. Ugye mind a kettő itt egységesen egy oldalon van hátul. Szóval ezzel a résszel itt nem foglalkozunk, mivel átmegyünk ide oldalra. Mindjárt mondom. Szóval most úgy néz ki, hogy mindkét lábnál 12 és 12 darab rövid pálcánknak kellett lenni a legvégén. És innentől át fogunk jönni egy, kettő, harmadik láncszembe. Most a harmadik láncszembe belecsatlakozunk a fonállal, a szürkével, és készíteni fogunk 6 darab láncszemet. Azért 6 darab láncszemet, mert így összesen 30 darab rövid pálcánk lesz a két lábbal együtt, plusz a köztes résszel. Viszont ahogy elkezdjük körbehorgolni, ide és oda, onnantól kezdve már 36 darab lesz a rövid pálcánk, de mindjárt mondom, ez hogy jön ki. Szóval itt most ide csatlakoztam, és készítek 6 darab láncszemet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Így. Most megkeresem a másik lábat. A másik lábnak, ugye ez ebbe az irányba ment, itt pedig a visszafelé irányba keressük meg a harmadik láncszemet. 1, 2, és a harmadik láncszem ide fogok belecsatlakozni. Így. És ezzel összekapcsoltam lényegében a két lábat. Ekkora lesz köztük a luk. Picit hátrább megyek, hogy jobban látszódjon. Próbálkozom, nem megy? Jó, mindegy. Oké. És innentől kezdve elkezdek most az első körben egy sima, egyszerű, rövid pálca sort fogok készíteni. Összesen, ugye, mint mondtam, innen indulva, és ide visszatérve, összesen 36 darab láncszemünk lesz, mert hogy ennek a 6 darab láncszemnek az egyik oldalán is, és a másik oldalán is horgolni kell. Ide erre a részre tegyünk be egy jelölőt, hogy honnan indultunk el. Innen indultam el, ide beteszek egy jelölőt. És így fogjuk tudni a lábat lényegében összekötni a testtel. Jó. Oké. És most, ha ezzel meg vagyok, utána megyek sorba. Minden láncszembet készítek egy darab rövid pálcát. Szóval 1, 2, és ugye itt van egy nagy luk, itt egy óriási nagy rész, ezért ide lentre ugyanúgy horgolom tovább, de megpróbálom ezt a lukat ide teljesen lentre alulra behúzni. Így egy kicsit kisebb lesz ez a rész, és akkor megyek tovább. Tényleg simán, egyszerűen, körkörösen körbehorgolom a testet. Utána a körökben elkezdjük kialakítani egy nagyon picit oldalra ilyen, hát így kicombosítjuk a fenék részét, és onnantól kezdve pedig egy picike kis pocakot fogunk neki kialakítani. Szóval ideértem a 6 darab láncszememhez. És mint láthatjátok, van egy láncszem, ahova belecsatlakozott, itt, és van egy a mellette lévő. Ezt még semmiképp se hagyjuk ki, ez lesz az első, vagyis hát lényegében itt ezen az oldalon az utolsó rövid pálcánk, és innentől kezdve pedig belemegyek a szembe. És készítek 6 rövid pálcát. 1, na, egy picit nehézkes, főleg, hogy ennyire sejmes a fonál.
2, 3, 4, és még egy utolsó 2, 5, és egy utolsó 6-os. Így, ezzel meg vagyunk a 6 darab láncszemmel, és most pedig megyünk tovább úgy szintén a lábnak először az első felével. Összesen itt ezen a részen 11 darab rövid pálcánk van. Körbe megyünk teljesen hátra. Oké, ide jöttem erre a pontra, és megyek tovább. Ugye itt ebbe a részbe ide nem teszek, hanem a mellette lévő láncszembe teszek. Így és itt is ugyanúgy, ahogy az előzőnél, ne felejtsétek el, hogy ez a rész itt alul, ahol itt ebbe van ugye a láncszem a következőbe, és ide ne felejtsünk rakni. És most úgy szintén erről az oldalról, ami ennek a fonatnak a másik fele, úgy szintén készítenünk kell 6 darab rövid pálcát, és így lesz meg lényegében a 36 darab rövid pálcánk a legvégére. 2, 3, 4, és még 2, 5, és a legutolsó, az pedig ide a 6-os. És így megvan teljesen a 36 darab láncszemünk. Jó, visszaértünk a jelölőhöz, és innentől kezdve most készíteni fogunk még egy sort, még egy teljes 36 láncszemből álló sort, és utána kezdjük el a szaporítást. Szóval teljesen körbehorgolok. Itt a második sornál már sokkal-sokkal egyszerűbb dolgunk lesz, mert csak egyszerűen körbe megyünk 36 láncszemet. Ezt én itt most körbehorgolom, és jövök vissza. Jó, elkészültem a sorral, és most el fogjuk kezdeni szaporítani. A szaporításnak az lesz a lényege, hogy szaporítunk oldalt, és szaporítani fogjuk a pocakrészt, hátul pedig nem fogunk hozzányúlni. Megyek előre 3 darab láncszemet, csinálok egy szaporítást a negyedikbe. Jó, ezután, ez ide oldalra fog jönni. Úgyhogy most itt ide többet nem is teszek szaporítást, megyek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8 darab láncszemet. Majd teszek egy szaporítást a 9-be. 1, 2. És ismét horgolok 2 láncszemet, és ismét teszek egy szaporítást a 3-ba. És ezután megint teszek egy láncszemet, még egy láncszemet, és megint egy szaporítást a 3-ba. És innentől pedig megyek vissza egészen ide oldalra. 1, 2, 3, 4, 5, és a 6. láncszembe teszek egy szaporítást. Jó, és innentől pedig nem szaporítok, hanem jövök ide egészen hátra, ahol a jelölőm van.
Így. Oké. Jó, és most jön a következő sor. Megyek oldalra. 1. 2, 3, 4, 5, 6 láncszemet, ide teszek egy szaporítást a hetedikbe. 1, 2, és megyek tovább megint. Most egészen ide bejövök középre, és itt fogok szaporítani. Számolom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 darab láncszám, a 11-be szaporítok, és a másik oldalon ismét 10 darab láncszám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 és egy dupla a 11-be. Megfordítom, és ide egészen idáig jövök úgy, hogy nem teszek szaporítást. És még egy a jelölőig. Jó. Ja, nem, bocsánat. Körülbelül itt van, és most megfogom a jelölőt, és felrakom, hogy egy vonalban legyenek már, mert úgy látom, hogy 1, 2, 3, egy lukkal arrébb van, el vagyok csúszva benne, úgyhogy mindenképp fontos, hogy a jelölő mutassa, hogy hol járunk éppen. Oké? Na, gyere ki. Ez az. Jó, és most ide áttesszük. Oké. Jó, a következő körben egy sima, egyszerű, rövid pálca sorunk lesz, nem teszünk szaporítást, végig megyünk a szemeken. Ezen végig megyek, és utána jövök vissza. Sima, egyszerű, rövid pálcák lesznek. Elkészítettem azt az egy sort, és még pluszban 3 darab sort emeltem rá összesen, tehát 4 darab rövid pálca sort készítettem. Most már azért egész jól látszik, hogy kezd kialakulni a hasa, és most elkezdjük a fogyasztást. Szóval 12 darab rövid pálcát fogunk készíteni. 1, 2, 3. És ezután elkezdjük ezt a részt itt fogyasztani, amit úgy fogunk csinálni, hogy egy rövid pálca, egy fogyasztás. Ezt egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, ötször,
és végül még egy utolsó 6-szor. És innentől kezdve rövid pálcát fogunk készíteni megint a másik oldalig. Sima rövid pálca sort. Majd amikor ezzel meg vagyunk, akkor újra megint 2 soron keresztül sima rövid pálcákat fogunk készíteni. Szóval most végig megyek idáig, ahonnan elkezdtük, és innentől még készítünk 2 darab sima egyszerű rövid pálcasort. Jó, befejeztem a 2 sort, és most el fogunk kezdeni úgy fogyasztani, hogy egyet oldalról, egyet középről, és egyet a másik oldalról. Szóval jövök ide oldalra, 1, 2, 3, 4, 5 és 6 darab rövid pálca, majd jön egyetlen egy darab fogyasztás, aztán megint jövök középre, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, megint egy fogyasztás, középen, és megint 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és megint egy fogyasztás. És ezután megyünk egészen megint ide a végére, és majd megint jön 2 darab sima egyszerű rövid pálca. Lassan elkezdhetjük majd kitömni a hasarészt, és mostantól úgy fogjuk csinálni, most itt jön még 2 sor rövid pálca a tetején, és innentől kezdve csak 2 oldalról fogunk fogyasztani, és mindig 2 oldalról fogyasztunk, egy rövid pálcasor, 2 oldalról fogyasztunk, egy rövid pálcasor. És most pedig csak 2 oldalt fogunk fogyasztani. Most horgolok előre 6 darab rövid pálcát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, és itt pedig fogyasztok egyet. Ezután horgolok tovább, egészen átmegyek a túloldalra, és a vele szemben lévő részben ismét fogyasztani fogok egyet, és utána pedig igen, ott azon a részen fogok fogyasztani, és utána pedig horgolni fogok felfelé egy darab rövid pálca sort még pluszban. Ezt elkészítem, és utána jövök vissza. Elkészítettem a 2 sort, és most ismét jöjjön a fogyasztás 6-nál, és a másik oldalon úgy szintén. Konkrét számot nem fogok tudni mondani, mivel mindig máshova esik, de a lényeg az, hogy mindig a 2 sarokpontban lévő 2 szemet kell elfogyasztanunk. És utána megint jön egy sor, szóval itt ez egy fogyasztás, mehet még a túloldalra, és ismét jön egy sima natúr rövid pálca sor, aztán ismét fogyasztás. Jó, egészen átjövök ide. És most itt is fogyasztok egyet. Jó, fogyasztás után átmegyek megint a túloldalra, ami ugye itt van, és innentől, itt van a soron fölfelé, ide, egészen idáig elhorgolok, és innentől kezdve megint készítek felfelé egy darab rövid pálcasort, aztán megint 2 oldalról fogyasztás, és egy darab rövid pálcasor.
Ezt most elkészítem, ezt a 3 sort, szóval most ezt így befejezem. Egy rövid pálcasor, ismét 2 oldalt fogyasztok, egy rövid pálcasor, és utána visszajövök. Azért nem mutogatom az összeset, mert lényegében ugyanazok a sorok mennek felfelé egészen addig, amíg a fej szélességét el nem fogjuk érni, de előtte még a kezet hozzá fogjuk venni. Jó, elkészítettem még egy sort pluszba, egy fogyasztás és egy teljes sor, és most tartunk, mindjárt megszámolom a hányadik sornál, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, és a 22. sor után most 3 soron keresztül úgy megyünk fel, hogy 2 oldalt fogyasztunk, és utána pedig a kezét fogjuk egyszerűen csak, vagyis pontosabban először felvarjuk a fejét, és a fejéhez oda fogjuk varni a kezét. De ezt úgy is mutatni fogom, de először még elkészítjük a 3 darab soros fogyasztást. Jelenleg most így néz ki a test, és most 3 soron keresztül, körülbelül így idáig fogyasztani fogunk 2 oldalról. Elkészítettem ezt a 3 sort, és most pedig be fogjuk szűkíteni teljesen ezt a nyakrészt, méghozzá azért, hogy a fejet szépen rá tudjuk varni, mert jelenleg így nagyon vaskos a nyaka, és ez nekem, megmondom őszintén, nagyon nem tetszik. A beszűkítés az pedig annyiból fog állni, hogy egyszerűen most ezt dolgozom, ide teszek egy kúszószemet, és utána ezt pedig picit hosszabban elvágom. Azért is jobb hosszabban vágni, mert utána akkor lesz mivel felvarni majd a fejet a testhez. Így, és ezt a részt oda-vissza mozdulatokkal bele fogom fűzni a nyakba. Kezdem mondjuk itt. Oda-vissza. És fogom, átfűzöm. Természetesen, aki nem szeretné így csinálni, lehet azt is, hogy befűzi tűbe, és egyszerűen átöltögeti. A lényeg, hogy mindenképp egy picit legyen összehúzva ez a nyakrész, hogy a kezét is sokkal kecsesebben, sokkal szebben tudjuk majd ráölteni. Szóval így egyszerűen csak körbe megyek. Lehet azt is, hogy több részben 1, 2, 3 és 4 lukon jövök fel, majd ismét áthúzom. 1, 2, 3, így, aztán megyek még tovább. 1, 2, 3, 4, és megint áthúzogatom. 1, jaj. Egészen addig húzom, amíg a végéhez nem érek, és utána egyszerűen csak össze van húzva az egész, és kész is van. Viszont utána mindenképp szükségünk lesz tűre, mert ahhoz, hogy a fejet rá tudjuk rakni a testre, ahhoz azt már bizony tűvel kell majd csinálni. Ezt kicsit innen hátrábbról fogom tenni. Jó. És az utolsó mozdulatok. 1, 2, 3, 4. Oké. Szóval körbe mentem, és most egyszerűen összehúzom. Látjátok, ilyen tök szépen össze lehet húzni, hogy abszolút nem látszik az, hogy most ez varva van, vagy éppen hogyan csináltam. És akkor utána a kezeket fogjuk majd ide rávarni. Mindjárt mutatom azt is, hogy hogyan. Szóval, hogy itt a fej, a kéznél a részt egy nagyon picit a tömést így lejjebb dugom, és ezt a kettőt ilyen gyönyörű szépen össze lehet fogni. Most ezt egy gombos tűvel majd ide kell ölteni, egyik oldal, itt úgy szintén, hogyha picit túltömtétek, akkor lehet kiszedni. Én most ezt egy icipicit túltömtem, és nem tudom lejjebb tömni. Szóval ezt is ugyanígy összefogom, és ide
ahol kezdődik a nyak, ide erre a részre, azt döntsétek el ti, hogy előrefelé állósra szeretnétek, vagy oldalra állósan, azt magatok tudjátok irányítani. Hogyha előreállósra szeretnétek, akkor természetesen előrefelé állásban kell rávarni. Hogyha azt szeretnétek, hogy oldalra lógjon, akkor pedig ide lehet varni. És lehet olyan módszert is csinálni, hogy akár mozgós kézzel, azt pedig úgy tudjátok megcsinálni, hogy ide vartok egy gombot, ezt a részt, a kezét teljesen így nullára össze kell varni, és annyit csináltok, hogy egyszerűen ezt a gombot egy lukon valahol belerakjátok ebbe az új részbe, és azzal így hozzácsatlakozik a keze igazából a testéhez, és azáltal, hogy ott a gomb, azáltal a keze mozgatható lesz. Szerintem ez is egy nagyon jó megoldás, mondjuk én ebben az esetben azért nem csinálom azt, mert nálam ez most így igazából nem lényeges. Nálam most csak az a lényeges, hogy szépen fel legyen varva mindkét keze. Szóval én most felvarrom a kezeket, és utána visszajövök, és megmutatom, hogy milyen lett, mert hogy ezzel most elkészültünk igazából a testtel, és a következő videóban pedig hozni fogom a fejet. Utána hozni fogom a fület, és a legvégén pedig a farkat, és utána kész leszünk a kis nyuszikánkkal. Szóval most ezt én felvarrom, és utána jövök vissza. Jó, sikerült felvarnom a kezet. Én ilyen módon vartam fel, igazából teljesen két oldalra, mint láthatjátok, itt a két kéz, innen a nyaktól fog kiindulni. És azért megmutatom, hogy hogy fog kinézni a fej, mert hogy én már ezt igazából így elkészítettem előre, de nem sokára a videót is meg fogom veletek osztani. Szóval valójában így fog kinézni, majd fejjel együtt. Egy picit túlméretes a kis nyuszikánk, ezért picit nehéz videózni, de majd meg fogom oldani, és egy másik szögből fogom maximum nektek mutatni. Szóval lényegében ennyi lett volna maga a testvideó. Remélem, hogy érthető volt, és könnyen elkészíthető. Hogyha úgy gondoljátok, és szeretnétek elkészíteni, akkor még igazából szerintem ez húsvétig rengeteg verzióban elkészülhet, bármilyen színben. Én most ez csak egy nem kötelező ezekkel a színekkel dolgozni, de nekem megmondom őszintén, nyúl vagy ez a szürke-fehér, vagy pedig rózsaszínfehér. Valahogy így ez a két szín van a fejemben, amikor egy nyúlra gondolok, de természetesen rengeteg féle szín van. És hogyha úgy gondoljátok, hogy szeretnétek elkészíteni, akkor nagyon-nagyon örülnék neki. És főleg, hogyha megosztjátok velünk, akkor annak meg még inkább, mert látom az eredményét a munkámnak. Köszönöm, hogy velem voltatok, további jó alkotást kívánok nektek, hogyha úgy gondolod, hogy tetszett, kérlek nyomj egy lájkot, hogyha még nem tetted, akkor iratkozz fel, és várlak a következő videóban. További szép napot nektek, sziasztok!